Sziasztok! Eddig még nem készítettünk termékbemutatót, de úgy döntöttünk, hogy ezzel is színesíteni fogjuk a YouTube csatornánkat. Így van, és az első ilyen termék, amit most be fogunk nektek mutatni, az a Hikmikrótól a Habrok 4K, ami nem egy hétköznapi sima keresőtávcső, hanem milyen keresőtávcső? Hát nappali keresőtávcső és éjjellátó is, meg hőkamera is egyben. Így van, egyébként van ennek valami vadászias neve, valami, minek hívják, binokuláris, monokuláris. Hát abban mi a vadászias? Mit tudom én, valamilyen vadásznyelve van ennek egy neve. Multispektrum binokulári, vagy mit tudom, valami ilyesmi nevezetű. Multispektrum igen, nem is hallottál? Na mindegy, valahogy így hívják, de mi csak hívjuk digitális keresőtávcsőnek. Termékbemutató. Hikmikro Habrok 4K. A Hikmikro Habrok 4K távcső megvásárlásakor kapunk egy rövid felhasználó kézikönyvet, 4 darab akkumulátort, amiből 2 kell a működéshez, egy akkumulátortöltőt, egy USB kábelt, egy állványadaptert, egy mikroszálas törlőkendőt, egy kis tasakot és egy applikációról és frissítésekről szóló tájékoztatót. Te már használtad ezt a távcsövet? Nekem volt nem 2 napig. Igen. Van valami kis rövid véleményed, miért még tovább folytatnánk ezt a bemutatót? Nekem nagyon tetszett. Tetszett? Igen. Jó, oké, ennyi elég is volt. Majd a végén ezt azért ki fogjuk majd fejteni. A digitális távcső lencséje 60 mm-es, 4-szeres alapzoommal, ami maximum 22-szeres digitális zoomig nagyítható. A baloldali fókuszgyűrűvel a kereső nappali vagy inframódjának fókusza állítható, még a jobboldalival a hőképet lehet fókuszálni. Tud felvételt is készíteni, méghozzá van benne egy 64 GB-os tárhely, és ilyen Full HD-ba rögzíti. Ez gondolom arra való, hogy később meg tudjad nézni, még jobban ellemezed? Vagy most ha látsz például egy őszbakot a területen, nappal, akkor rányomod vagy a videóra, vagy a fényképre, utána ki tudod nagyítani, meg tudod nézni, hogy milyen volt, nem csak egy pillanatig látod, ezzel meg tudod, mintha lefotóztad volna. Ezért nagyon praktikus. És ezt lehet applikációval is egyébként használni, mert telefonra is rá lehet rakni. És azonnal meg. Én már ráraktam, és arról még irányítani is lehet egyébként maga ezt az egészet. Ezt észrevetted, Zolt, hogy ezt lehet állítani? Hát ezt a szemedhez kell beállítani a szemüvegeseknek, és a gyűrű tudod beállítani mind a 2 szemednek, hogy élesen dioptria, így van, mert akinek rossz a szeme, az hozzá és ez tök jó, hogy így lehet mozgatni benne. Még a nagy órom is közé fér. A Habrok 4K-nak 2 verziója létezik, amiknél egyedül az infravető hullámhossza különbözik, aminek erőssége 3 fokozatban szabályozható a tekerőgyűrű segítségével. És itt alatt az ott micsoda? Az a távolságmérő. Ez a távolságmérő, igaz? Van benne egy távolságmérő. Így van, és az meg, jól emlékszem, 1000 méterig tudja. 1000 méterig tudja. És ezt tesztelted? Hát nem 1000 méterig, de teszteltem, de teljesen. De 1001. Na jó, van, menjünk ki, szerintem nézzük meg a terepen. Isten, Zoltán, már megint lesre megyünk fel. Innen lehet a legjobban látni, vagy mi van? Hát te állhatsz a földön is. Terüljálom a leseket. A Habrok 4K be- és kikapcsolása a power gomb hosszú lenyomásával érhető el. Amennyiben már be van kapcsolva, akkor egyszeri nyomásra készenléti vagy üzemmódba állítható. Amennyiben felvételt szeretnénk készíteni, úgy a videókép gomb hosszú nyomvatartásával indíthatjuk el. Majd még egyszeri hosszú nyomvatartással állíthatjuk meg. Egyszeri megnyomással pedig fénykép készíthető. A lézeres távolságmérő gomb egyszeri megnyomása bekapcsolja a lézeres távolságmérőt, 2-szeres megnyomása kikapcsolja azt, a hosszan nyomvatartás pedig a kijelző egyenlőtlenségeit javítja ki. Lehet jól látni valamúgy, és ez még csak 5,5-ös. Hát igen, azért ennek az a hátránya, ami a kameráknál és a nagy zoom átfogásnál nagyon remeg igazából ez így. De maga, ha sima keresővel ott is, hogy remeg a kezed, ott is remeg egy kicsit a kép. Igen, csak annyi, hogy amikor így lesen vagyunk, így azért nem egyszerű. Hát pont a lesen az egyszerű. Nem egyszerű, mert te mozogsz, és akkor úgy mozgatsz engem is, viszont ha nem a lesen. Egyedül vagy a lesen, meg le tudod támasztani a deszkához. Igen, nem mozifilmet akar az ember ezzel készíteni, hanem igazából csak arra beazonosítsad, hogy elbírálja. De igazán szép képet. Igen. És állványról meg gondolom, ott azért az is stabilabb. Mindjárt ki is próbáljuk, hogy milyen állványról. Na, most ráraktuk egy állványra.
igazából így azért stabilabb. Egy kicsit, nem is kicsit, nagyon. A digitális távcső színmódja a színmód választó gombbal állítható, aminek hosszú lenyomására nappali, éjjellátó vagy automatikus mód lép érvénybe. Majd a gomb egyszeri nyomkodására a különböző színmódok között válogathatunk. Hő fehér, hő fekete, hőképszínpaletták és a hő vörös között. A digitális zoom gomb egyszeri megnyomásával különböző zoom tartományok között választhatunk, aminek mértéke színmódonként változik. Jobb oldali a hőkamerának a fókusza, abban élesíted, a bal oldali meg az éjjellátónak, meg a nappali távcső. És amúgy akkor ennek mi az értelme, ennek a kamerának, mi az előnye? Hát az előnye az az, hogy ez egy nappali keresőtávcsőként is tudod használni, ráadásul tudsz videót venni nappal is. Például a bak megfigyelésnél nagyon jó, hogy azonnal látsz valamit, meg tudod nyomni a fényképezést, vagy a videót, és vissza tudod nézni, hogy igazából mit látszál, milyen koros lehet a bak, sokkal könnyebben tudod megállapítani. Ha rátsötétedik, akkor meg az éjjellátó funkciója, meg a hőkamerája, az megint egy plusz dolgot ad. Én szeretem lesen is, hogy például most is egy magas gazos helyen ülünk, a hőkamerával látni fogjuk, hogy ott a disznó tökéletesen, viszont lehet, hogy akkora fűbe van, hogy ilyenkor átkattintod az éjjellátóra, és meg tudod nézni, hogy gajak vannak előtte, fű van, és nem lősz rá, mert teljesen felesleges. Mert a lövedéket úgyis szétviszi a magas fű. A menüválasztógomb egyszeri megnyomásával a menübe és az almenübe lehet belépni, ahol a színmód és a nagyításgomb segítségével lehet navigálni. Majd a módosításokat a menüválasztógomb nyombatartásával lehet elmenteni, illetve a nyombatartásával lehet kilépni az egyes menükből is. Van még egy olyan funkciója neki, hogy ha nyakadba akasztod, ha lóg a készülék, akkor kikapcsol. Viszont én azt azért nem szeretem, mert ha cserkelsz, meg sétálsz, hogy megüti a hasadat, állandóan bekikapcsol, és rávilágít az arcodra. Én azt ki is kapcsoltam benne. De akkor igazából ez egy igazi mindenes, nem kell egy ilyen mindenből kis kompakt távcső. Nekem nagyon tetszik. Ezt sokkal jobban tudom használni. Neked keresőtávcsöved van? Nekem van egy hőkamerám. Nekem egy hőkamerám van, nem keresőtávcsövem, és akkor most viszek simán egy keresőtávcsövet, viszek hőkamerát is, de éjjellátó nincs benne, ez meg így, ebben benne van minden. Úgyhogy nekem ez nagyon tetszik. A Habrok 4K egy igazi, mindenes távcső, amit kifejezetten nappali és alkunyatkor történő használatra terveztek. Amikor is tökéletes lehetőséget nyújt a vad elbírálására, amit a felvétel vagy a fényképes funkcióval vissza is nézhetünk. De a hőkamerájának köszönhetően remekül megállja a helyét a sötétben is. Mindemellett a Habrok 4K vízálló, strapabíró magnézium borítású, súlya 800 g és nagyjából 8 órás üzemidővel rendelkezik. Mi mindössze 2 apró negatívumot tudunk megemlíteni. Az egyik, hogy kicsit gyengének találjuk az infravetőt az éjjellátó funkció használatánál, illetve a nagy zoomolásnál jelentkező kéz okozta remegést. Reméljük tetszett nektek azért ez a tartalom, majd lesz még hasonló, nyilván nem ebből lesz a legtöbb, hamarosan lesz majd film is, hogy addig is legyetek jók. És legyenek jók. Igen, hát legyetek jók, mi is azok vagyunk, nem? Na, sziasztok! Sziasztok! Még el kell mondani, hogy érték-áronányban ez egy jó, mert... Hát akkor mondja, Zoltán. Hát de nem bírtam, mert egyből elkezdtél, így mondtad, akkor végeztünk már, ennyi volt. Mondjad. Meg azt kell nézni, hogy érték-áronányban ez ahhoz képest egy nagyon jó távcső. Mennyi pénzért az, hogy mindent egyben megkapjál, szerintem ez jó ár.